aki rendőröket küld a saját édesanyjára, mi történhetett ott? Hát az... Ez a Magyar Vészhelyzeti Riasztási Rendszer közleménye. Kérjük, figyelmesen hallgassák meg az alábbi üzenetet. A hatóságok megerősítették, hogy ismeretlen jelenséget észleltek a Balaton vizében. Az esettel kapcsolatban elővigyázatossági intézkedésként a környéken élőket arra kérjük, hogy csak palackozott vizet fogyasszanak. Hangsúlyozzuk, hogy a csapvíz használata jelenleg nem ajánlott. A helyzet folyamatosan vizsgálat alatt áll, és a lakosságot a fejleményekről haladéktalanul tájékoztatni fogjuk. Kérjük, további tájékoztatásig tartózkodjanak a vízhasználattól, és figyeljék a következő értesítéseket. Az alábbi intézkedések bevezetése érdekében a Magyar Honvédség evakuációt kezd a Balaton körüli területeken. A lakosság számára buszjáratok indulnak Balatonfüredről, Siófokról és Keszthelyről. Mindenki egy darab bőröndöt vihet magával és kérjük, hogy az evakuációs pontokon időben jelenjenek meg az evakuáció zökkenőmentes lebonyolítása érdekében. A kormány szívélyes részvétet nyilvánít azok számára, akik az evakuáció ellenére úgy döntenek, hogy a helyszínen maradnak. Kérjük, hogy a lakosság kooperáljon a hatóságokkal és kövesse az utasításokat a saját és a közös biztonság érdekében.